Sziasztok, köszöntelek titeket a Vállalkozás Fotósként Podcast legújabb epizódjában. Baranyai Őrssel folytatom a beszélgetésemet, amit múlt héten kénytelenek voltunk a műsoridő miatt félbehagyni. Ezt fogjuk folytatni, beszélgetünk a tartalomgyártásról, hogyan lehet kitűnni egy telített piacból, és szerintem egy csomó hasznos téma lesz, függetlenül attól, hogy fotózás érdekel téged, vagy inkább marketing, úgyhogy jó, hogyha maradsz. Mielőtt belekezdünk, ne felejts el feliratkozni a YouTube csatornára, és megnyomni a csengőt, hogy minden friss videóról és podcast adásról kapjál értesítést, valamint Spotify-on is fel tudsz iratkozni, tehát ott is van egy ilyen kis követés gomb, valamint szintén van egy csengő, hogy kapj értesítést a legújabb adásokról, hogyha Spotin szeretsz minket hallgatni. Ezet mindenképp tedd meg, és akkor nem fogsz lemaradni a legújabb adásokról, és vágjunk is bele, folytassuk ott, ahol előző héten abba hagytuk. Tartalommarketing. Már így picit beszéltünk róla, viszont szerintem fontos még mélyebben belemenni, már csak azért is, mert fotósokat nyilván ez érdekli azért valamennyire, plusz szerintem ti is egyre jobban beleássátok magatokat, meg abban szerintem közösen megegyezünk, hogy egyre inkább van rá szükség, sokkal inkább, mint eddig volt. Igen. És talán az előző években még azért lehetett tolni mondjuk a Facebook marketinget, stb. Erős tartalommarketing nélkül, ma viszont szerintem majdhogy nem megkerülhetetlen, és már csak tartalommarketinggel is iszonyú jó eredményeket lehet elérni. Beszélj nekem kicsit erről, milyen szerep lesz a tartalommarketingnek a következő években? Amíg, hogyha visszaemlékezel arra az időszakra, ilyen 2017-től 20-ig, amikor még az is nagy szám volt egy Facebook hirdetésnél, hogyha egy jó képpel hirdetett valaki, hogy nagyon ritka volt az, hogy volt egy videó, hogy akkor még azt kellett megértetni az ügyféllel, hogy váltsd le a fehér hátteres webshopos képedet egy normális képre. Még ez 2020-szal úgy, hogy berobbant a Covid, hogy mindenki átállt online vásárlásra, hogy pont mikor készültem ebből a szempontból az online vásárlásra, akkor megnéztem, hogy 2010 óta 2021-ig 951%-kal nőttek az online vásárlások Magyarországon, ami ez egy elképesztően nagy szám. És ez nyilván a Covid-nál volt egy óriási robbanás, de hogy ez 2010 óta megállás nélkül megy előre, és most várható majd ebbe a számba egy kis stagnálás, de hogy ez folyamatosan még mindig emelkedni fog, csak nem olyan ütemben. És hogy ennek hatására amiről beszéltünk, hogy sok fotós, sok videós van, sok marketinges van, mindenből egyre több van, és akkor abból ki kell tűnni már valamilyen szinten. Viszont megkerülhetetlen a tartalommarketing olyan szempontból, hogy egy PPC hirdetés is akkor fog jól teljesíteni, hogyha mögötte van egy jó tartalom. Hogy én biztos, hogy nem tripláztam volna meg a cég árbevételét ebbe az évbe, hogyha csak sima szerkesztett képekkel dolgozunk, de mondjuk a képeknél is mi is grafikussal dolgozunk együtt. Nem saját magunk kambázzuk össze a képeket, hanem már van egy grafikusunk, akinek elmondom az elképzelés, és hogyha valaki megnézi a posztjainkat, azokban már olyan fantázia van, amivel kitűnünk az összes többi marketing cég közül például. És Humor például. Tessék? Humor például. Igen, meg úgy is vannak megszerkesztve a képek, hogy veled szemben, és azt fogod mondani, hogy ja, tudom, már csak a stílusból megmondom, hogy ez a follow marketing, még ha nem is az őrs van rajta. És a tartalommarketing mindenhol megkerülhetetlen lett. És akkor a másik kolbász. Vagy hogyha valaki rákeres az autóbirodalomra. Szintén olyan ügyfeleink, akik gyártanak megállás nélkül például TikTok tartalmakat. És a másik kolbásznál mióta elkezdtük a videókat gyártani, lőtt ki az árbevétel, a havi webshop forgalom nőtt meg ennyire. És hogyha arra gondolsz, hogy más kolbászoknak, mondjuk nem tudom, a Gyulai kolbásszal sose találkoztam még, és ő eladja Nagykerbe sokkal kisebb árréssel, és azt tovább értékesíti a Tesco, stb., akkor attól függetlenül egy milliárdos cég, gondolom én, a gyártó, de hogy sokkal többet kereshetne egy saját webshoppal, ahol te ezt eladod, ahol van egy jó tartalom mögötte, ahol van egy jó tartalommarketing. És itt akkor visszatérve a tóalmás, az organikusan működik az a tartalommarketing. Még vannak olyan cégek, ahol kell egy jó videó, kell egy jó kép, meg kell azt hirdetni, és annak hatására fog jól működni. Én ezt az átrendeződést úgy fogalmaznám meg, hogy valahogy 2024-től szükség van nagyon jó hirdetési és online, vagy az online posztokhoz és a hirdetésekhez nagyon jó fotókra, amiből aztán lehet dolgozni, de a videók például már kezdenek elkerülhetetlenek lenni, hogy annyira nagy hangsúly van a videós formátumon, és ezt meg a TikTok indukált azt az egész változást, hogy ahogy bejött a TikTok, az Instagram is elkezdte a Reelseket, a YouTube a shortsokat, a Facebookon most már én valamelyik, nem tudom,
2 hete láttam, hogy ott is már, hogyha átkattintasz, végül van görgetős. Amúgy marketing szempontból nekem, hogyha majd megnézed, akkor a Facebookon sokkal jobban tetszik az, hogy ott is vannak ezek a kis rövid videók, mert ott azt csinálja, hogy az első, azt hiszem 1 vagy 2 másodpercet loopolja mindig, és mindig ránézek, és csak úgy megnézném gyorsan, az a 10 másodpercet, azt tovább görgetek, de helyett bele kell kattintanom, és akkor ott ragadok. Mert loopolva van az elején folyamatosan, és már érdekel, hogy fog folytatódni, hogy például most olyat láttam... Ugye ez a Zuckerberg, hogy... Igen. Én olyat láttam, hogy egy futszál meccsen lövi valaki a szabadrugás, és úgy van belúpolva, hogy mire odaér a labdához, és elrúgná, addigra mindig jön megint, és ismétlődik, és azért mondom, most megnézem, hogy rúgtál, vagy mi van ebben a videóban. Szóval minden rendeződik át felé, hogy szükség van a nagyon jó képekre, a nagyon jó szakemberekre, de szükség van a videós tartalmakra is már. Ha az csak annyi, hogy itt leülök ezzel a kamerával szembe, elkezdem a mikrofonba mondani az én dolgaimat, feliratozom és felteszem, és ezzel építem mondjuk a fotós személyes márkámat, akkor ennyire. De már így is, hogyha megnézed abból a sok fotósból, hányan csinálják ezt. Na igen. Igen, én is mindig ezt mondom, hogy nyilván látjuk azt, hogy mi lenne a tökéletes, ha mindent csinálnál, tök király lenne, de legalább akkor kezd el valahogy, csinálj egy kicsit, kezd el akkor a fotókkal a tartalmi marketinget. Nyilván a legjobb lenne, hogyha nyomnád TikTokra, mert azt amúgy ugyanúgy mehet Reelsbe, Shortsba, akkor már Facebookra is mindenhova, de akkor kezd el fotókkal, utána akkor vegyél föl egy videót, nem kell 100-at felrakni, csak kezd el, csináld, és akkor utána egyébként amúgy is belejön az ember, hogyha elkezdi. Legyen az első videó tök szar. Kit érdekel? 2 év múlva meg jó lesz, az letörlöd, hogyha nem tetszik, és zavar, hogy ott van. Legyen az első 10 videó tök szar. Kit érdekel? De legalább próbálkozz, hogy ha ténylegesen azt érzed, hogy nem működik, akkor azt tudod mondani, hogy én mindent megtettem. Mindent megtettem azért, hogy ez működjön, valami nem jó. És akkor kérd szakember segítségét, beszélj vele, menj el egy tanácsadásra, beszélj szakmabeliekkel, bármi ilyesmi, de hogy önerőből is meg lehet egy csomó mindent valósítani, meg akkor is, hogyha az elején tök szar. Hát pláne, hogy ott van a fényképezőgép a kezedben. Igen. A táskádban. Év elején kezdtem el egyébként így a videós tartalmakat jobban, januárban valahogy. Hát amikor az első videókat felvettem, az kín volt. Nekem amúgy marha nehezen megy ez, és akkor beülni a kamerá elé, és egy mondatot elmondani, tehát konkrét megnéztem, hogy mi van leírva, elmondtam az egy mondatot, és elfelejtettem, mire a végére értem. Meg levert a víz, meg minden. 5 perces YouTube videót felvettem 15 vagy 20 percben, mire azt szétvágtam meg minden, hogy jó legyen, és mire nekiültem, nagy levegő, hogy felvegyem, még itt is bénázok amúgy az elején, de ez már egy brutál előrehaladott rész ahhoz képest, ahol mondjuk voltam januárban. Igen, hogy ezt akartam mondani, hogy én is, amikor vezetem a saját podcastünket, hát pont neked meséltem, hogy amikor megyek be a stúdióba, akkor magamnak mantrázom, hogy akarom felvezetni az adást. Mert az első adásban megpróbáltam, elolvastam, ránéztem a kamerára, seg fogalmam nem volt, hogy mit kéne mondani. Aztán megint elolvastam, és akkor valahogy összemakogtam, és utálom is az összes intróját az első 2 epizódnak, például tökre utálom, és most már a 4., 5. epizódot vettük föl, és megvolt a fejemben, hogy mit akarok mondani, hogy itt megint az önazonosság, hogy nem ahhoz ragaszkodtam, ami le volt írva, hanem én elmondom a gondolataimat a kamerába, aztán utána azt össze lehet vágni, hogyha nagyon hülyeséget mondanék, vagy valami ilyesmi, de hogy sokkal könnyebb megint ez, és hogy ez a haladás, hogy az első adásban te is biztos, vagy az első videódnál egy csomót szenvedtél. Én januárban, én is akkor kezdtem ugye a mi tartalomgyártásunkat, és elmentünk, és leültem, és akkor mondták, hogy mit kéne elmondani. És tudod, már úgy csináltuk, hogy már egy mondatot is félbevettünk föl, hogy akkor az első felét elmondom, lenézem, elolvasom, megint elmondom, és akkor majd összevágjuk. És nagyon rossz érzés volt, és bénának éreztem magam. Ráadásul ott kibéreltünk egy nagy luxusházat Magyaródon, ahol forgattuk az első videókat, ott volt a stáb, beszélgettünk, jókat röhögtünk, és akkor szörnyen éreztem magam attól, hogy ott belehibázok. Aztán utána most meg már leülök, és nem tudom, a 16 TikTok videónkat felveszem 2 óra alatt, mert el tudom mondani úgy, ahogy akarom, és nem is kell megvágni, hanem csak effektezni, meg feliratozni. Úgyhogy el kell kezdeni, ez megint az a konzisztens kommunikáció, hogy ha már elkezded, akkor ne hagyd abba. Ha szar az elején, ha jó, akkor csinálni kell. Igen, csinálj egy tök szart, utána majd lesz egy kevésbé szar, utána egy vállalható, és utána az szépen majd átmegy a jóba, és lehet, hogy ezt kell csinálni 50 videót. Igen. Hát de... én az első videóinkat például, amit januárban forgattunk, én azokat annyira nem is szeretem, pedig az volt a legnagyobb költségvetésű az összes, egy bérelt ház, bevilágítva minden.
sokkal jobban szeretem, amikor ott állok a fal előtt az irodába, és elmondom a sikersztorit. És azt mondjuk 5 perc alatt vettük fel. A legjobb videótok az uborka szezonos, az tuti. Igen, az jó volt. Aki meg akarja nézni, az keresse meg az Őrség TikTok csatornáját. Vagy van a hirdetési videónk, hogyha valakivel szembe fog jönni. Mire kijön ez az adás, addigra megint hirdetünk, mert most pont leállítottuk a hirdetéseinket, de az úgy kezdődik, hogy kolbász. Ez így kezdődik, és az az all-time legjobban teljesítő videó, és itt meg megint az, hogy amúgy én meg kiléptem ebből a komfortzónámból, mert én nem akartam így kezdeni a videót. És amikor vettük fel, azt mondták, hogy ez húknak, ez nagyon jó az elején. Én csak belemondom a kamerába, hogy kolbász, és feljön egy kolbász, és azóta láttam már mémeket úgy, hogy ki van fotózva ez a rész, hogy kijön a kolbász, és akkor bekommentelik random helyekre, index cikkek alá, szóval ez így elkezdett terjeszteni, és akkor én vagyok a kolbászos csávó, aki eladott. 3 hét kutató munka után meglett a tökéletes húk, kolbász. Igen, de itt én is kiléptem a komfortzónámból, és olyan tartalmat gyártottunk, ami utána nagyon sikeres lett. Ti mindent egyébként csak teszteltek. Miért kell ez? Ez egyébként szerintem mindenre igaz, mert amúgy annó ezt még azért a Facebook hirdetésekkel kapcsolatban mondtad, vagy nem tudom, hogy meta hirdetésnek hívjátok-e. Facebook inkább. Ilyen régi módiak vagyunk. De ez szerintem ugyanúgy igaz most már mindenre. Tehát ugyanúgy igaz a tartalommarketingre, a hirdetésekre, szerintem még a Google Ads-re is, abban annyira nem vagyok otthon. Miért, hogyha most megkérdezem tőled, hogy milyen videót gyártsak, hogy el tudjak adni ezt a vizes poharat. Te meg tudod mondani, hogy pontosan milyen videót kell gyártam, hogy ebből mondjuk 100 000 darabot szeretnék eladni. Hát így elsőre biztos, hogy nem. Mi se, senki. Aki azt mondja, hogy el tudja adni, az hazudik. Ja, valami ilyen irányba talán elindulni. Én is le tudok ülni, és ki tudok ötletelni egy csomó videó ötletet, hogy ezt a vizes poharat eladjam, de meg fogom nézni, hogy abban mi teljesítette jól. És itt megint az, amit már említettem, hogy egyrészt megkérdezem a célközönséget, hogy csak akkor adom el ezt a vizes poharat, hogyha nekik erre szükségük van. Ez már magával hordozza azt, hogy valószínűleg van rá igény. Hogyha van rá igény, akkor már csak ezt megfelelően kell tálalnom. Honnan tudom, hogy megfelelően tálalom, hogy letesztelem azokat a videókat, amiket gyártok, és amire a legjobban reagálnak, abból fogok gyártani még 10-et, 20-at, 30-at, és onnantól ez lesz a kommunikációm. Ez szerintem egy nagyon magától értetődő dolog. Azok a marketing guruk, akik ténylegesen azt mondják, hogy vedd meg a kurzusomat, ezt így kell csinálni. Honnan tudod? Miért mondod azt, hogy ez így lesz? Szóval nem így lesz. Biztos vagyok benne, hogy sőt, ahelyett, hogy így lenne, észre fogod venni, hogy elkezdesz hirdetni ezzel a módszerrel, és elmondja 600 másik embernek, ők is így csinálják, és ti lesztek az az átlag, amiből ki kell tűnni. Ami mindenki van. Le kell tesztelni mindent, a hirdetéseket, a kreatívokat, a mai napig szövegeket is tesztelgetünk, megnézzük, hogy például ajánlom mindenkinek, hogy tesztelje le, hogy egy long copy, amit a Lassú Henrik használ, például én is tőle tanultam, hogy egy long copy, meg egy short copy, az hogy teljesít, vagy egy átlagos hirdetési szöveg emellett hogy fog teljesíteni. Egyébként esküvőkön, például az esküvős vonalhoz én pont egy long copyt használok, senki az égvilágon szerintem nem hirdet ilyennel, és szerintem ezért megy amúgy 650 forintos CPL-t. Tök jó. És látod, mert egy menny azt, hogy pont végig fogja olvasni. Mert pont az fogja érdekelni, hogy ez a szöveg az érzelmeire hat, az fogja érdekelni, hogy pont azt mondod el benne, ami kell, mert igen, mellesleg jól meg van írva. Igen, tehát csináltál mellé egy jó kutatást, szépen fel van emojizva, szépen van taglalva, aki közepes szövegekkel próbál hirdetni. És itt megint nem azt mondom, hogyha elkezdesz hirdetni olyan szövegekkel, amiben letesztelsz több kommunikációs irányt, megnézed, hogy melyik teljesít jól, akkor abba menj. Vagy én például nem tudom, hogy a ti tanácsadásotokon annó ezt elmondtam-e, de hogy én mindig azt mondtam, hogy csinálj buyer personákat. Azt mondod, hogy, persze. Azt mondod, hogy ő a Sanyi, ő a Réka, és akkor 2 tök különböző ember. A Sanyi itt dolgozik, ennyi éves, ezt csinálja, ilyen munkahelye van, ilyen autója van, utálja a barátait, szereti a focit. Ott egy húsvér ember igazából egy lapon. Tehát Réka ennek mondjuk pont az ellentetje, mennyasszony, most fog dönteni, nem tudom, nincs munkahelye jelen pillanatban, de hogy akkor utána nekiírod, és Sanyinak megírsz egy szöveget, meg Rékának megírsz egy szöveget. És rá fogsz jönni, hogy aha, az én célközönségem az inkább a Réka, mert hogy ő mennyasszony, őt most ezt foglalkoztatja, stb. Neki ezek a nyomópontjai.
le kell tesztelni ezt, és nem tudod, hogy lehet, hogy valakinél meg pontos annyi fog működni, mert neki meg ő a célközönség. Tehát az a varázspirula, amit mindenki be akar venni 2 deci vízzel, az soha az életben nem létezett, és nem is fog. Nem. És nem a marketing csatorna a szar, még visszautalva az előző témára, hanem akkor lehet, hogy a hirdetés szar, vagy a hirdetés beállítása, vagy a termék, és akkor még a sorolhatnám, amiről eddig beszéltünk. És éppen miatt jön be a tesztelés. Tehát oké, lehet, hogy tök jó meg, és akkor itt jön az, hogy akkor minden fel van építve, amiről eddig beszéltünk. Egyébként akkor már lehet, hogy menni is fog. De hogyha nincs letesztelve a hirdetés, és nincs legalább egy alaptapasztalat, hogy ott mi működik jól, akkor hiába várja az ember szintén, hogy nincs, jó. Nincs elég, aki azt mondja, hogy elköltöttem 40 000 forintot, és ez elégetett pénz volt. Miért elégetett pénz? Amikor én ezt hallom ügyfelektől, vagy bárkitől, hogy nekünk is vannak olyan visszajelzéseink, például egy közös munka során, hogy azt mondja az ügyfél, hogy figyelj, hogy ne égessük már tovább a pénzemet. De nem égetjük a pénzedet, hanem éppen teszteljük azt, hogy neked mi fog működni, és utána hozok belőle egy csomó vásárlást, de hogy itt megint ez a mindset, hogy ez a panaszkodás, hogy egyből elégetjük a pénzt, hogy azt a 40 000 forintot, amit elkölt egy egyéni vállalkozó, lehet úgy gondolni rá, hogy ha 40 000 forint, akkor kielemzem az összes hirdetésemet, megnézem, mi volt benne a jó, mi volt benne a rossz, hogy fogom a következőt megcsinálni, és akkor 40 000 forintot most odaadtam valakinek, aki éppen a Facebook, azért, hogy tanuljak belőle valamit. És abból tanulva a következő 40 000-et már egy fokkal jobban költöm el. Az se fog vásárlást hozni lehet, de akkor a következő 40 már lehet, hogy fog azokból a tapasztalatokból, amiket összeszedtem. Igen, egyébként annó én voltam az őrségnél konzultáció, és én is ott azt a pénzt, ami amúgy szerintem nem volt kis összeg, pláne az én fejemmel, simán elkölthettem volna másra. Bár valószínűleg egyébként hirdetésre úgyse költöttem volna annyit, de ha elköltöttem volna, lehet, hogy akkor is tényleg elégetés lett volna, valami biztos lett volna belőle, de közel se olyan eredmény, mint ami kellett volna. Viszont akkor elmentem, és akkor megkérdeztem, hogy és egyébként 8 órás konzultáció volt őrsikkel. Ez volt a rekord. Nem biztos, hogy ennyit kaptak, hogyha hozzájuk mentek. De... A mai napig ez volt a rekord, de pont ez mert amúgy ez egy 4 órás. Volt kérdésem, mert én amúgy tisztában voltam szinte mindennel, amit mondtál, viszont kellett az a megerősítés. Nyilván én mondjuk azok közé tartoztam, aki már akkor is azért ennek nagyon utána járt. De kellett az, hogy aki ezzel foglalkozik, ez a cége, full ebbe van egész nap, mert azért nyilván én 1000 dolggal is foglalkoztam még akkor, kellett, hogy rámondja, hogy igen, ez így van, és az ő szájából hallani, és utána összeállt az egész kirakós, és akkor mehetett a dolog. Így kell vállalkozni, amit te is mondtad, hogy már úgy mész el egy konzultációra, hogy már azzal tisztában vagy, hogy ettől mit vársz, hogy nem a csodát várod ettől a konzultációtól, mert aki elmegy egy tanácsadásra, hogy valakinek kiszervezi a marketinget, akár egy 50 000 forintos szolgáltatónak kiszervezi, és egy hónap után azt mondja, hogy jó van, úgy nem tudsz te semmit, mit vártál? Hogy én se vagyok varázsló, senki a cégemből sajnos nem varázsló, és nem tud pénzt csinálni mindenkinek, hogy itt hosszan felépített stratégiákról beszélünk, itt márkaépítésről, itt kommunikációs stratégiákról, amiket hosszú távon be lehet építeni a marketingedbe, és látszik, hogy az jó lesz. Én váltig állítom, hogy a legtöbb vállalkozó ott bukik el, hogy nem várja meg azt a pillanatot, ahonnan már ő tud profitábilisan működni például, vagy ahonnan már elkezd ez jól működni, hanem mindenki nagyon hamar feladja ezt, hogy nem lehet feladni. Hogyha elmész a harmadik, negyedik ilyen dologig, akkor bíz magadban annyira, hogy jól döntöttél, hogy kiszervezted, hogy elmentél erre a konzultációra, csak valamiért nem jött össze. Mindig azt mondom, hogy van egy üvegplafon minden növekedésnél, és az üvegplafon fölugrasz, visszapattansz. Kurva sokszor eljátszottuk ebben az évben, és mi is. És nem azon csiránkozok most évvégén, hogy miért nem hatszoroztuk a céget, hanem azt mondom, hogy ezeket az üvegplafonokat megtanultuk, hogy kell áttörni, és tudom, hogy a következő üvegplafont hogy kell áttörni, mert tanultam, de biztos lesz még 6-8 ilyen tanulság az életemben, amikor látni fogom, hogy egy cégépítésnek mik a lépései. És nem feladtam a második üvegplafonnál, hogy azt, én nem lehet tovább menni, hanem kitaláltam, hogy fogok tovább menni. És a legtöbben itt adják fel amúgy a marketingükben, a vállalkozásukban, de akár ezt a saját életére is mindenki lefordíthatja, hogy azért, mert egyszer elbuksz, nem lehet feladni. Azért, mert kétszer, háromszor, miért csinálod? Vagy hogyha tényleg komolyan gondolod, akkor úgyse fogod feladni. És azok a nagy sikersztorik, meg azoktól tanulsz, meg azért nézed az Elon Muskot, a Bill Gateset, meg a mindenkit, mert tudod, hogy ők is pontosan végigmentek ugyanezeken a dolgokon. Csak te már úgy fordítod le magadba, hogy te nem akarsz ezen végigmenni. Hogy azt gondolod, hogy létezik ez a pirula, amit beveszel, és akkor az a siker pirulája 2 deci vízzel leöblíted, és onnantól sikeres vagy. Nem létezik ilyen. Mindenkinek a saját sikerét, azt saját magadnak kell megcsinálnod. Full ez, és egyébként én is azt látom, hogy hiába mondom el, hogy
ennyi vagy annyi a CPR az esküvős hirdetésnél, ami szerintem rohadt jó egy 300 000-es vagy több százezeres szolgáltatásnál. És nyilván abból az árási arány is tök jó. Viszont jön a mondjuk a mentoráltam, és akkor kérdezi, hogy hát megcsinálja de miért úgy? És akkor mondom neki, hogy hát elkölt ennyit, majd annyit, de még nincs eredmény. Hát mondom, persze, ezt én is elköltöttem az elején, leteszteltem a célközönségeket, azért van ez, hogy teszteld le az egészet. El kell költeni pénzt, hogy utána hosszú távon sokkal kevesebbet kelljen költened. Igen, és akkor menjen. Ha nem úgy tekintek a marketingemre, hogy elköltöm a pénzt, hanem befektetem a pénzt, akkor már egyből másik oldalra világítom. Berakod, és vissza fog jönni, csak a többszöröset. Vissza. Lehet, hogy, és lehet, hogy nem azonnal. Nyilván egy vállalkozónak az a fontos, hogy... Sőt, több, mint valószínű egyébként, hogy nem azonnal. Én láttam nagyon sok céget, több 100 együttműködésem volt ebbe az évbe is, és nagyon sok emberrel dolgoztam. Az, aki akár hosszú távon csinál valamilyen marketing tevékenységet, konzisztensen, jól kommunikál, annak vannak akár kis visszajelzései, hogy nem azt mondom, hogy megállás nélkül nagyon jó eredményei vannak, de mondjuk akár nem jön annyi vásárlás, mint szeretnéd, nullás a cég, de cserébe jönnek jó visszajelzések, hogy tudod, nem létezik az a pillanat, hogy nem fog eljönni egy pont, ahonnan ez elkezd beindulni. Mert akkor a piac olyan, akkor jelen pillanatban valamit változtatni kell a kommunikáción, alkalmazkodni kell megint egy kicsit a piachoz, de hogyha kitartasz és konzisztensen kitartasz egy dolog mellett, és alázatosan csinálod tovább az egészet, akkor el fog jönni az a pont, amikor ez működni fog, és a befektetésként tekintesz erre, és nem azt mondod te is, hogy a 40 000 forint az milyen sok, és akkor elköltöttem, nem elköltöttem, befektettem. Lehet, hogy rosszul fektettem be. Lehet, hogy ha bitcoinba rakom, több pénzem van belőle. De akkor befektetem a következő 40 000 forintot, meg a következőt, és akkor befektetek 200 000 forintot, ahonnan eljött a pont, hogy elkezdek profitábilisan működni, és nem 200 000 forintot fogok visszakeresni, hanem azt a 200-at már az elején, az első hónapban visszakeresem, aztán 1 milliót, 2 milliót, és elkezdem építeni a cégemet. És itt könnyű azt mondani, hogy jó, hát oké, de könnyű, ez nagyon sok pénz, azt milyen nehéz megkeresni ezt a 200-at. De az elején senkinek nem volt könnyű megkeresni, nektek se, nekem se, az elején marha nehéz. Igen. Marha soknak tűnik 200 000 forint, most meg 1 milliós képzésekre járok. És ez se flexből, csak azért, mert most már nyilván tudom, hogy ha megérte annó annyit beletenni, akkor most már még többet megéri beletenni. És mindannyian szerintem te is átmentél ezen, mi is átmentünk ezen. Az elején kurva nehéz. De nem tudod, hogy honnan fogod összeszedni. Ott van 0 forint a bankszámlán. És mit csinálsz? Addig mész, amíg össze nem szeded. Ennyire egyszerű. Ezért vagy vállalkozó. És itt a különbség, hogy van, aki abba hagyja, és van, aki megy tovább, és ha kell pirul, akkor ez az. Ezért vagy vállalkozó, mert neked tovább kell menned. Hogyha valaki visszatérően, nekem is vannak olyan mentorátjaim, vagy beszélgetek olyan emberekkel is, akiknél szintén visszatérően ez probléma, hogy hát már csinálom ezt, meg csinálom azt, de hogy jön vissza a panaszkodás, ez a mentalitás, ez a nem tudom, nem jó, ez a baj, nem tudom megugrani, stb. Volt olyan, akinek fia, hagyd abba. Nem azért nem tudod megugrani, mert nem tudom, hülye vagy az alaphozzáállásod olyan, hogy nem tudsz vállalkozni. Egyszerűen nem való neked a vállalkozás, hogyha te megállásnék a panaszkodással vagy elfoglalva azzal a mindsettel, hogy nem arra fókuszálsz, hogy mi a célod. Mert akinek az a célja, hogy szeretnék 1 milliós képzésekre járni, az el fog menni az 1 milliós képzésre. Akinek az a célja, hogy vegyen egy doboz cigit reggel a dohányboltba, akkor ő azt a doboz cigit fogja megvenni, de mellette csak mondja, hogy az a célja, hogy 1 milliós képzésre járjon. Most voltam az OT tréningnél, és akkor úgy oda az értékesítők rögtön nézni, és akkor mondtam, hogy tök jó fej vagy, nekem nem kell értékesítened, én azért vagyok itt, hogy ezt megvegyem, szóval nem úgy végigmehetünk, meg tök jó amúgy, ahogy nyomod, amúgy tényleg nyilván látszik, hogy jól csinálják, de mondom, én úgyis meg fogom venni, tehát... Igen, hogy aki látja ebbe, viszont ez egy nagyon, nagyon kisebbség. Igen, jó. Attól függetlenül, hogy ezért majd sokan megköveznek, de ezt már több helyen is elmondtam, hogy én amúgy örültem a kata törvénynek alapvetően, mert végre... Rákényszerítette az embereket, hogy lépjenek. Végre megszűnt, szelektálódott a piac. Minden piac, ahol eddig katások voltak, hogy az nem egy vállalkozó, aki önmaga alkalmazottja. Az nem azért vagy vállalkozó, mert éppen a kormány lehetőséget biztosít arra, hogy 50 000 forintért cserébe bármit megcsinálhatsz, hanem azért vagy vállalkozó, mert céget építesz, mert szervezetet, mert cégkultúrát, mert nagyobb céljaid vannak, mert tényleg nagy céget akarsz, aki azt mondja, hogy jaj, nem tudom, ebbe az évben már nem hajtok annyira, mert már csak 100 000 forint van a kata keretemből,
akkor te nem vállalkozó vagy, te egy jól kereső alkalmazott vagy, akinek van egy főnöke, csak éppen az pont te vagy. Szóval én ennek nagyon örültem, ennek az átrendeződésnek, hogy elindult egy ilyen folyamat, hogy már talán most is szelektálódott ez, és még ennek van egy lecsengése, azt látom, amiről te is beszéltél, hogy vannak még azok, akik próbálkoznak, de szerintem mindenki jobban járna, hogyha egy idő után rájössz, hogy nem kell mindenkinek vállalkoznia. Igen. És ezzel semmi baj nincsen, mert nekem is vannak olyan ismerőseim, akik attól függetlenül nem vállalkoznak, nagyon jó alkalmazottak, és nagyon jó helyen dolgoznak, és jól keresnek. És szükség van rájuk. Persze. Tehát, és sokkal értékesebbek, mint hogy ő vállalkozó lenne. Egyszerűen olyan személyiség, sőt, egyébként valószínűleg az emberek nagyobb része olyan, az a fajta személyiség, akinek egy alkalmazotti munkaviszony sokkal jobban fekszik, és sokkal jobban. És ez semmi baj nincsen. Nekem is alkalmazottaim vannak, bár nem szeretek így hivatkozni, mindenkire inkább munkatársként vagy csapattársként hivatkozok, de hogy én se tudnám ezt elérni, ha nem lennének ilyen emberek. És szükség van rájuk, és ez nem pejoratívan mondom, hogy szükség van rájuk, hanem ténylegesen, hogy inkább csak a másik oldalnál gondolom inkább visszásnak azt, hogy aki vállalkozni akar, az kényszeríti magát arra, hogy most már vállalkozni akarok. Minek kényszeríted? Mindenki jobban jár, hogyha te egy jó alkalmazott leszel valahol, boldogabb leszel, inkább kényszeríted magadat arra, hogy vállalkozol boldogtalanul. Minek? Inkább akkor vállalkozz boldogan, vagy akkor menj el dolgozni máshova, ahol meg boldogan tudsz dolgozni. Igen, és haza tudsz délután 5-kor érni, félrerakhatod a munkát, jó eséllyel. Igen, tök jó, de vállalkozóként meg ugye ezt meg nem... Ezt ismerjük. Az elején nem teheted meg. Igen. Kis témaváltás, de azért mégis picit kapcsolódik ide. Iszonyú aktívak vagytok social médián mostanában. Nyilván erről beszéltünk is, hogy miért. Kaptok hideget, meleget. Szerintem írtó jól kezelitek, meg írtó jók a válaszaitok is. Ezt nyilván egy csapatban mindig könnyebb, de ezt hogy lehet feldolgozni? Mit ajánlasz azoknak, akik így ezzel így most szembesülnek, hogy az, hogy ő kilép social médiára, akkor ott nem csak a pozitív fog visszajönni. Ez szintén egy olyan dolog, amiről eddig beszéltünk, hogy ez aztán közel se kell emiatt meghátrálni, mert ez nem arról szól, de azért mégis az embernek marha rosszul tud eleinte esni. Sőt, nem fog visszajönni pozitív. Én azt látom, hogy ha valakinek tetszik, akkor is leszarja, és nem írja meg, mert akkor meg nem írom meg, hogy neki jó, mert látom, hogy neki úgyis jó ez. Vagy pozitív nem fog visszajönni. Negatív az jön vissza. Nekem erre Facebookon van egy jó megoldásom, az a tiltástörlés. Igen, ez egy jó cucc. Az elején engem is bántott, sőt volt egy olyan komment, ahol azt éreztem, hogy minden erőfeszítésem ellenére is a Laci árnyékában maradtam, és vannak azok, akiknek nem feltétlenül tetszik az a kommunikációs irány, amit én képviselek, vagy amit én csinálok, és ez bántott abba a pillanatba. Aztán utána rájöttem, hogy leszarom, bocsánat, de hogy nem érdekelt onnantól kezdve, mert tudtam, hogy az eredményeim engem igazolnak, a célomat elérem, tudom, hogy alapvetően senkinek semmi rosszat nem ártottam. Az, hogy odaírja valaki egy bajszos köcsög a kommentem alá, vagy a videóm alá, nem érdekel, mert általában pont ilyen értelmi szintet képviselnek azok a kommentelők, és egy idő után, hogyha elkezded ezeket letiltani és törölni, akkor eltűnnek. Most nem tudom, január óta én is a follow marketing oldaláról letiltottam több száz embert. És nem azokat tiltom le, akik érdemi vitát kezdeményeznének. Akiből tudod, hogy biztos, hogy soha az életben nem lesz ügyfeled. De hogyha valaki olyan, hogy volt olyan is, aki vállalkozó, és akkor olyat ír, hogy nem tudom, hogy ilyen minősíthetetlen stílusban szimplán nem is akarsz együtt dolgozni. Akkor minek nézed? Hogy van, akinek megírom azt, hogy akkor nyugodtan tiltson le ő, a másikat meg letiltom én, szóval, hogy azok, akik érdemi vitát kezdeményeznek, vagy felvetnek egy jogos felvetést, arra válaszolok. Azt szerintem azt jól lehet kezelni. Abban mindig nyitott vagyok arra, hogy akár beszélgessünk erről, hogy miért látja így, hogy köszi az értékes visszajelzést, ez is visszacsatolás, hogy azt hova tudom beépíteni, akár egy kommentből, és azzal érdemes foglalkozni. Azzal, hogy valaki leírja Facebookon, hogy nem tudom, szar a videód, vagy valami, le kell tiltani, meg törölni kell a kommentjét, minek van ott? Felesleges, mindannyian jobban, téged nem fog idegesíteni már, mert visszatérően fog kommentelni mindenhova, ő meg úgyse fog venni tőled soha semmit. Fókuszálj arra, akik tényleg valamikor akár vehetnek tőled is valamit, vagy értékes tagjai a közösségeknek. És itt nagyon fontos azt tudatosítani, amit az elején mondtál, hogy van attól még pozitív vélemény, csak az emberek, pláne magyar emberek, egyszerűen nem teszik közzé. Nem, és még szemtől szembe se fogja elmondani senki.
Én ezzel szembesültem az elmúlt egy évben. Én is azt látom, hogy egyébként így az általánosságban tartalmak alá kik posztolnak, kik kommentelnek, azok, akik ugyanezen mennek át, meg mások, akik csinálnak videókat, stb. És találkoznak ezzel, és nyilván ott jön a visszajelzés. Igen. Meg még azért van egy-két ember, aki így a nagy buzdításra azért valamit kommentel, de mondjuk negatív azért amúgy podcast kapcsán nem nagyon jött szerintem eddig, de így más területen is inkább ezt veszem észre, hogy azok kommentelnek, akik amúgy ezt átélik, hogy amúgy senki nem kommentel pozitívat itthon. Nem, de amúgy úgy szemtől szembe sem mondják el, hogy nem gondolom, hogy arra lehet számítani, vagy alapozni, hogy majd akkor más vállalkozók azt mondják, hogy milyen jól nyomod, meg látom. Én is látom. Szerinted hányan gratulálnak az elmúlt egy év sikereihez? Ezt így elengedik, nem fogja soha elmondani. Főleg egyéni vállalkozóként senkitől nem várhatod azt, hogy bárki azt mondja, hogy milyen jól csinálod. Pláne a konkurenciákkal. Pláne, de senki nem fogja amúgy elmondani. Én alapvetően ezt azért magányos dolognak tartom, hogy ezért is szeretem a társas vállalkozási formát, hogy ott vannak a tulajdonos társaim, a csapatom, tőlük kapok visszajelzést, vannak olyan partnerek, akik kapok visszajelzést, azoknak a véleményére adok, és az alapján alakítom a kommunikációmat, vagy az alapján változtatok bizonyos dolgokat, ez alapján hozok meg bizonyos döntéseket, de a külvilágtól véleményt várni, vagy hogyha azért hirdetsz, hogy a külvilág véleményt... Pozitívat adjon. Igen, pozitívat adjon. Véleményt kapsz, csak... Ez felesleges megcsinálni. Inkább ezt a hirdetést az elején, hogyha valaki elkezdi ezt csinálni fotósként akár, akkor úgy gondolom, hogy egy ilyen szemellenzős látásmóddal kell csinálni, hogy te csinálod azért, mert pénzt akarsz keresni, és oda kommenteli valaki, hogy jó vagy, ügyes vagy, meg tök jó a hirdetés, akkor megköszönöd neki nagyon szépen, és akkor lehet, hogy van egy értékes, újabb kapcsolatod, meg aki meg épp elküld a picsába azért, mert nem tudom, nem tetszik neki a hirdetés, akkor azt meg letiltod, és akkor nem foglalkozol vele, de... Őt se zavarja onnantól kezdve a hirdetés, meg téged se zavarja. Nem. Mi is ugyanezt, én megkímélek sok embert a mi hirdetésünk, de például aki Facebookon kommentel, azt mondtam, hogy miért, hogyha egy normális ember, aki valaha is vásárol, ezt nem fog kommentelni. Az fel fogja veled venni a kapcsolatot, és beszélgetni fog veled, nem pedig kommentbe megírni ezt meg ezt. Hát sokszor elfelejtik az emberek, hogy a hirdetés mögött is emberek állnak. Persze, de senkit nem érdekel. Említetted, a jóbornak nem kell cégér. Szerinted egy jó fotósnak szüksége van online marketingre, hirdetésre? Hát jó kap képei? Igen. Mindenkinek. Legalább annyi, hogy indulj el. Hogyha nem is azzal indulsz el, hogy hirdetsz, akkor indulj el azzal, hogy organikusan elkezdesz videót gyártani, TikTok csatornát indítani, YouTube csatornát indítani, elkezdesz minimális összeggel kiemelgetni posztokat. Én senkit nem beszélek rá arról, hogy emelje ki a posztját. Álszent lennék, megint az önazonosság, én is emelem ki a mai napig a follow marketing posztját, mert azt hozza a legjobban a követőket. Tök jól működik a kiemelés ebből a szempontból. Nem pénzt akarok vele keresni, nem onnan várom a bejövő leadeket. De márkaépítésre tök jó, hozza a követőt, hozza a lájkot, tökre meg vagyok elégedve vele. De akkor mondjuk kiemelsz, építed a márkádat, kommunikálsz folyamatosan, mondjuk nagyon nagy fókusz helyezel a TikTok csatornádra. Én a TikTokba személyes márkaépítésre, szolgáltatóként én csak azt ajánlom mindenkinek, hogy... De miért jelen vannak ott azok az olyan emberek, olyan ügyfelek, akik még mondjuk neked is játszanak? Tartalomdisztribúció után, hogyha megvan egy helyen az a tartalom, azt tudod YouTube-ra, Instagramra, Facebookra ugyanúgy tovább posztolni. Szóval, ami TikTokon működik, az működni fog az összes többi platformon is. És mondjuk, hogyha erre helyezel hangsúlyt, akkor az működőképes lesz. De én nem arra biztatok, hogy akkor mindenképp hirdetni kell, mert nem kell mindenképp mindenkinek hirdetni. Ha eljutsz egy olyan szintre, hogy tudsz hirdetni, és befektetésként tekintesz, akkor hirdes, ha meg tényleg csak szeretnéd a személyes márkádat építeni, organikusan megkeresni, akkor meg bele kell tenni minden energiát abba, hogy gyártod a tartalmakat, ráírogatsz emberekre, építed a portfóliódat, különböző olyan ingyenes marketing eszközöket vetsz be, amivel tudsz azonosulni. Mondjuk például Threads-en én most tök nagyot megyek, hogyha valaki megnézi, ilyen tök jó, ilyen 70 lájkjaim vannak, pedig csak hülyeségeket írogatok ki, de hogy azt gondolom, hogyha marketing témába találnám meg azt a vonalat, amiben én kommunikálnék Threads-en, akkor szerintem egy tök jól működő platform lehetne most a következő időszakban. És akár ott is lehetne, de mondom, a TikTok az 100%, onnantól meg akkor mehet minden platformra.
Keress ügyfeleket, tegyél meg mindent azért, hogy minél több ügyfeled legyen. Tegyél meg mindent azért, hogy egyre több kapcsolatot tegyél járjál mastermindokba, járjál különböző olyan üzleti körökbe, hívd el vacsorázni vállalkozó ismerőseidet. Meg lehet mindent tenni, nem csak a Facebook hirdetésekből lehet vállalkozást építeni, amikor ezek megvannak, és megvan a biztos alap, hogy már tudsz költeni Facebook hirdetésekre, akkor meg elengedhetetlen, hogy akkor hirdess is. Minden vállalkozás ma pont a pozitívat mutatja kifele, tehát megy a tartalom, és mindenki mutatja a szépet. Pont beszéltük veled, hogy ti a podcastben beszéltek a kicsit így a negatív oldaláról is, hogy ne csak a vetítés van, hogy minden tökéletes. Mi a teendő, hogyha mondjuk van egy negatív ügyfélmélemény? Most már amúgy lehet, hogy tudjátok úgy szűrni az ügyfeleket, hogy gyakorlatilag ez minimalizálva legyen, de azért eleinte biztos, hogy volt. Hogyan lehet ezeket kezelni? Hogyan lehet mondjuk egy ilyenből kijönni, és elvinni pozitív irányba? Annak a híve vagyok, hogy alapvetően, hogyha jó a szolgáltatásod, hogyha mindent megteszel az ügyfél, és nem akarsz neki szándékosan kárt okozni, akkor már ott az ügyfélnél van az a probléma, hogy ha te mindent megtettél, hibáztál valamibe, vagy nem is hibáztál, de úgyis téged fognak megtalálni bűnbakként, vagy téged fognak hibáztatni ezért. Úgyhogy ha van egy ilyen negatív ügyfélvélemény, akkor azt egyrészről, hogyha visszatérően kirajzolódik belőle egy minta, akkor azt kezelni kell. Akkor be kell tenni a folyamatba, a vállalkozásba, akkor úgy kell továbbfejleszteni a szolgáltatást, hogy ez ne ismétlődhessen. Ilyenkor én viszont mindig annak a híve vagyok, bármilyen szolgáltatásunkat is értékesítjük, hogyha az ügyfélnél látom, hogy egyértelműen hibáztunk, és esetleg eljutunk addig, hogy ő nagyon, nagyon csalódott bennünk, stb. Fontos a PR, fontos az, hogy nem mondjon rólunk rosszat, hogy akkor úgy váljunk el, hogy mindannyian elégedettek legyünk, hogy adjunk neki egy ingyen hónapot, hogy figyelj, tudjuk, hogy nem hozzuk azokat az eredményeket valamilyen és nem azért nem hozzuk az eredményeket mondjuk, mert nem teszünk meg mindent érte, lehet a piac, lehet rosszul mértük föl, lehet a te terméked nem jó, de hogy egy gesztus gyakoroljak felé, hogy látod, hogy mindent megteszünk érted, hogy egy hónapig ingyen dolgozunk neked, csak hogy tudjon ez jól működni. És mindenkinek ezt javaslom egy vállalkozásnál, hogy nem szoktam érteni azokat, akik elkezdenek hadakozni ügyféllel, meg ő se akar veled hadakozni igazából, csak csalódott éppen, lehet érte egy veszteség, megérted a te vállalkozásodat éri veszteség, lehet, hogy te is így reagálnál. Ezeket kezelni kell, visszatérően vannak ilyenek, akkor az egy jó minta, hogy a szolgáltatást hol kell fejleszteni, de én mindig úgy vagyok, hogy nem mindig az ügyfélnek van igaza. Pont ezt akartam mondani, hogy itt akkor fel is hozhatjuk azt, hogy mindig az ügyfélnek van igaza, ez nem igaz, nem. Viszont mindig az ügyfél javát keressük. Igen, vagy hogy mindannyiunknak jó legyen igen. Az egész. Hogy jó szájízzel gondoljak vissza arra, hogy igen, volt olyan ügyfelünk, akinél nem jött össze az együttműködés valamilyen módon, de ő azt mondja, hogy figyeljetek, mindent megtettük, értem. Korrektet. Úgy tudunk elválni, igen, nincs ott a szálka. Adtatok ingyen hónapot nekem, adtatok plusz dolgot, megtettetek mindent, munkaidő után reagáltatok, ha volt valami SOS dolog. Valamiért nem jött össze. Lehet nem miattatok, hanem mert mondjuk nem piacképes az én termékem, vagy lehet azért, mert ez az együttműködés alapvetően nem volt jó, de valamiért nem jött össze. De ez nem azt jelenti, hogy ha vannak olyan ügyfelei valakinek, aki hallgatja ezt a podcastet, hogy szándékosan rosszat akar, vagy hogy akkor meg magadba tudatosítani kell annyira, hogy ez nem rólam szól most, hogy nem az én szolgáltatásommal van a probléma, nem én csináltam, hogyha nálad volt a probléma, akkor nyilván azt el kell ismerni, és ezt valahogy kezelni kell, de hogyha te megvizsgáltad belülről, és azt mondtad, hogy én mindent jól csináltam, csak ez most épp róla szól, mert ilyen kedve van, veszteség érte, rajtam vezeti le a feszültséget, stb., akkor azt meg el kell rakni egy fiókba, hogy jó, akkor kezeljük ezt úgy, hogy nekem vállalkozóként a lehető legkisebb problémát okozza az a black PR, amit ő kelthet rólam. Hiába törekszem mindig a tökéletesre, nagyszámok törvény alapján azért valami ilyen mindig becsúszik. Biztos, nekünk is vannak olyan együttműködéseink a mai napig, amikor van valami, vagy nem volt eléggé kvalifikálva az ügyfél egy együttműködésre, vagy minket tévesztett meg a kvalifikáció során, hogy úgy vállaltuk el, hogy ő nem feltétlenül mondott igazat mondjuk az árrésével kapcsolatban, vagy nem feltétlenül mondott igazat abból, hogy mennyit tud elkölteni, vagy olyan is van, őszintén beszélünk a saját podcastünkben, itt is elmondom, hogy van olyan, amikor mi hibázunk. El tudom képzelni azt, hogy az elmúlt időszakban lehetett olyan, hiszen nem veszek részt operatívan a cég működésében, hogy valamelyik ügyfélnél rossz képet futtattunk rossz szöveggel.
lehet, hogy valamilyen módon mi hibáztunk, de akkor valahogy ezt tegyük jóvá, hogy mondjuk azt az ügyfélnek, hogy ha az ügyfélnek ez akkora hiba volt abban a pillanatban, hogy ő azt érzi, hogy valamilyen hátrány érte, akkor próbáljuk meg vele megbeszélni, hogy tudjuk ezt kijavítani, hogy igen, előfordult, megmagyarázzuk neki, megértetjük vele, hogy ez ezért volt, vagy azért volt, ő pedig akkor azt tudja mondani, hogy jó, figyeljetek, hogy semmi probléma, tök korrekten kezeltétek ezt az egészet, gyorsan cseréltétek, akkor menjünk tovább ugyanígy. Ezt biztos mondtad már sokszor, de a podcastben is említetted, hogy ha valami nem megy, akkor segítséget kell valakitől kérni, aki jobban tudja nálad azt a területet. Ez nem ciki? Nem. Szerintem egy fejlődés szempontjából nem lehet egy idő után tovább menni ugyanazokkal a gondolatokkal, amik a te fejedben vannak. Én is sokszor beszélgetek olyan vállalkozókkal, olyan ismerőseimmel, akik milliárdos cégeket építettek az évek során, és biztos, hogy egy csomó olyan dolgot tudok eltanulni tőlük, ami számomra fontos és releváns információ lehet. Segítséget kérni ebből a szempontból biztos, hogy nem ciki, vagy senki nem fogja azt mondani. Nyilván nem egy olyan segítségkérés, hogy akkor ráírok a Balog Leventére holnap, hogy akkor légy szíves, segíts, vagy hogy van, de hogy nem is azt mondom, hogy aki okosabb nálad, de hogy beszélgetni kell emberekkel. Szerintem ennyire egyszerű, meghallgatni mindenkinek a nézőpontját, az álláspontját, hogy akár egy fogyasztói szempontból az egyik haverod hogy látja, egy vállalkozó, aki nem ugyanebben az iparágban van, nála ez hogy van, egy random ember, akivel online ismerkedtél, meg egy komment szekcióban mit fog erre mondani, mondjuk a te csoportodon belül. Szóval beszélgetni kell, és ebből elvenni azokat az értékes dolgokat, ami az enyém. De hogyha valakinek visszatérően vannak ilyen céges problémái, vagy már megteheti, és eljutott arra a szintre, akkor meg erre vannak a mastermind csoportok, ugye, ahol hasonló méretű cégekkel és vállalkozókkal vagy egy helyen, és akkor feldobtok egy témát, megbeszélitek, tudtok róla beszélni, de ez senkit nem tart vissza arról, hogy ne szerveződjön organikusan egy ilyen kis fotós vállalkozói mastermind például, ahol többen összeültök, vagy mi is szerveztünk például az elmúlt szervezni akartunk az elmúlt időszakban olyat, ahol többen hasonló árbevételű vállalkozók találkozunk, de tök más területekről, hogy ne ugyanarról a terület, nem azért, mert feltétlenül versenytárs, hanem csak azért, hogy más aspektusokból is megkapjuk ezeket az információkat, és akartunk szervezni egyet, és ez lehet jövőre meg is valósul. Úgyhogy szerintem ez egy fontos olyan lépése a fejlődésnek, hogy mások véleményét is meghallgass. És egyébként pont ez lett volna egy következő kérdésem, hogy nagyon sokan mondják azt, hogy mondjuk egy sikeres vállalkozáshoz kell egy jó mentor, aki azért jóval előrébb jár, vagy egyáltalán az, hogy olyan közösségbe, olyan emberekkel vett körül magadat, akik tudnak motiválni, akiktől tudsz tanulni, vagy ugyanúgy motiváltak, ők is tudnak felhúzni, és nem az van, hogy lefele húznak. Neked van olyan, akire így felnézel, vagy akitől itt tanulsz? Többen is vannak jelen pillanatban, aki az ismertségi körömben tanulok tőlük. A Szőlősi Tamás például, aki a Lotus Cleaninget épített, hogyha valaki ismeri, vagy előtte volt egy milliárdos élelmiszeripari cége, de vannak olyan, a Wolf Gáborékkal nagyon sokat szoktunk beszélgetni, a Gábortól tanulunk sokat, főleg a szakmából, de említhetnék egy csomó olyan vállalkozót, aki lehet, hogy nem milliárdos céget épített, de nagyon jó meglátásai vannak, és velük beszélgetek sokat. De hogyha elmegyek egy rendezvényre, akkor is szerintem az egy olyan pillanat, amikor belépsz oda, hogy akkor tényleg próbálj meg kapcsolódni azokkal az emberekkel. Lehet, hogy nem is ismered az X vállalkozót, csak online láttad már valaha, és mégis tök jót fogtok beszélgetni, és kialakul köztetek egy barátság. De nem csak olyannal kell beszélgetni, aki nálad okosabb, vagy magadnál okosabbnak hiszed, hogy akkor majd tőle hozok el, hanem ugyanolyan érdeklődéssel fordulok olyan vállalkozók iránt is, akik lehet, hogy még nem tartanak ott, ahol én, de egy csomó mindenben meg nekem tudnak olyan látásmódot adni. Szóval nem is a vállalkozás nagysága, meg a vállalkozás fektetett évek határozzák ezt meg, hogy kivel kell beszélgetni, hanem egyszerűen, hogy olyan emberekkel, akivel tudsz kapcsolódni, és tudtok jó dolgokat mondani egymásnak. Ha ki kéne emelni 3 dolgot, akkor mi a top 3 tanulság az elmúlt évekből? Az alkalmazkodás, az mindenképp, főleg 2020 óta én azt látom, hogy aki nem tud alkalmazkodni, annyi minden volt, Covid, katatörvény, válság, háború, minden, ezekhez nagyon alkalmazkodni kell, és gyorsan kell ezekben dönteni. A másik nekem az, hogy kell egy jó csapat, aki ott van mögötted, és hogyha ez nem is olyan csapat, aki a te csapatod,
akkor legalább az a környezet, aki mögötted áll és támogat, és veled van. A harmadik meg az, hogy nekem nagyon, nagyon fontos az elmúlt időszakban a konzisztencia, hogy lehajtott fejjel alázatosan tudjam csinálni ugyanazt, és mindenkinek is ugyanezt ajánlom, hogy csináld folyamatosan minden ellenállás ellenére azt, amit csinálsz, mert higgy magadba annyira, hogy jó az, amit csinálsz, és egyszer az biztos, hogy jó lesz, és ez sikerült, hogy egy pillanatig nem kételkedtem magamban, hogy ezt az évet meg fogjuk valósítani, és elérjük a kitűzött céljainkat, és abba se kételkedek jelen pillanatban, hogy már az előre megtervezett következő évbe kitűzött céljainkat el fogjuk érni jövő decemberig. Az előző adásban egyébként pont ezekről van szó, ez az évtervezés, stb. És egyébként ezt az adást most még decemberben vesszük föl, tehát nem január második felébe kezdett el gondolkozni azon, hogy mi legyen jövőre. Hát nekünk megvan, azt hiszem 2 vagy 3 hónap a jövő évi célunk. Ugyanez, nálam is már év utolsó 1-2 hónapjában már azon gondolkozok, forgatom, hogy akkor mi legyen jövőre, mi az, ami Szerintem vállalkozóként úgy kell valahogy belőni ezt az időtávot, hogy ilyen októberig van az aktuális év, és októbertől meg már azon gondolkozol, hogy jövőre mit fogsz csinálni. Elégedett vagy azzal, ahol most jársz? Hajlamos vagyok sokszor azt gondolni, hogy nem, de visszagondolva, hogyha majd a 2 ünnep között leülök és végig gondolom, és megpénleg egy kicsit, akkor azt gondolom, hogy amúgy elégedett. Elképesztően maximalista vagyok ebből a szempontból, hogy sosem vagyok megelégedve azzal, és ez nem egy olyan rossz elégedettség, vagy rossz nem elégedettség, hogy ez feszélyez, vagy frusztrál, hanem inkább mindig arra törekszem, hogy valamit változtassak, hogy csak egy nap 1%-kal legyen jobb a vállalkozásom, mint az előző nap volt, és akkor egy nagy fejlődést tudok elérni. Most azt gondolom, hogy elégedett vagyok ezzel az évvel, meg az életemmel is, amit... Pláne, ha 5 évvel ezelőtt gondolsz vele. 5 évvel ezelőtt pont ezt valamelyik podcast adásba kérdezte tőlem az Adrián, hogy mit gondolok 5 év múlva, és ott is azt mondtam, hogy nem tudom, remélem, hogy semmit nem gondolok, mert amit gondoltam 5 évvel ezelőtt, hogyha csak azt érem el, akkor nagyon elégedetlen lennék. Úgyhogy mindig csak egy évre tervezek előre a saját életem, meg a vállalkozás életben. Nyilván a nagyobb célokat azt tudom több éves távlatban, hogy miket szeretnék elérni a follow marketinggel, de a saját életemet nem szeretem úgy megtervezni, hogy 5 évre előre, mert hogyha 5 évvel ezelőtt látom ezt, ami most van, akkor nem hiszem el, hogy nagyon sok mindennel nem egyezik, mint amit akkor szerettem volna. És nagyon köszönöm, hogy itt voltál. Köszönöm a meghívást. Őrségnek nézzétek meg a social csatornáit TikTokon, Instán, kövessétek őket, mert aktívak, és már igazából csak a tartalmaikból is egy csomót lehet tanulni, vagy inspirálódni, vagy motivációt nyerni. Konzultációtok van még? Van tanácsadásunk, most megújult az egész, már nem én tartom, és nem is tudom megígérni senkinek. Már nem megyek. Nem is tudom megígérni, hogy 8 óra lesz, de van 2 és 4 órás tanácsadásunk is, amit amúgy azoknak ajánlok, akik tényleg szeretnének foglalkozni hosszú távon a marketingükkel, és komolyan gondolják a vállalkozást. Meg akkor így szeretném megragadni az alkalmat, hogy neked már mondtam, de hogy mi is várunk szeretettel a podcast adásunkba, az egyikben jövőre, úgyhogy ezt majd egyeztetni fogjuk, úgyhogy majd a Mátét is látjátok nálunk a mi adásunkban, ott beszélgetni fogunk kicsit. Nagyon szépen köszönöm még egyszer. Örülök, hogy itt voltatok, kövessetek Spotin, YouTube-on, és akkor nem maradtok le a további adásokról sem, amiket ugye már említettem. Találkozunk itt is a következő adásban, meg majd Őrségnél is hamarosan. Sziasztok! Sziasztok!